Szervusztok! A Tavitúra bázisunk túl van egy nagy árvízen, amint látjátok, visszahúzódott a víz. Túl vagyunk a szárcseltetésen is, itt szoktak enni állandóan, úgy látszik visszaültek a fészekre a helyükre. Túl vagyunk a vöcsökfészek építő hadműveleten, amit ott helyeztünk el középen. Nem tudom, mennyire látszik ott. És most következzék egy kis vitamin. Mert hogy vitaminok a Tiszatavon is vannak. Ilyen például a lósóska. Bizonyára hallottatok már róla. A lósóska egy kimondottan jó gyomorra, belekre, gyógyító, béltisztító, fertőtlenítő, és azt mondják, hogy a Crohn-betegségre is nagyon jó. Ebből a növényből fogunk most egy picit megmostan beletenni ebbe a lábasba, a szárát levesszük, így, és beletesszük ide, és már itt forralta a vizet, leöntjük. Úgy. Mint minden vitamint, 3 hétig lehet ezt is fogyasztani. Reggel este 2 decit, és megtisztulnak a belek, a gyomrok. Nagyon sok lósóska van itt, ilyen a szára. Biztos láttatok már útszélén is. Lórumnak is nevezik itt a vizen. Én olyan helyről szedtem, ahol biztos tiszta, bent a Tiszatón. Ben voltam egy túrán. Aztán van itt kámosgyökér, ami még nagyon hasznos, zsurlófű, ezek mind jók. De megjelent egy gyógyfüves könyv, a Tiszatavi gyógyfüves könyv, majd erről is hallani fogtak hamarosan, hisz itt is lehet majd kapni a bázison. Az egyik túravezetőnk írta, hisz a túravezetőink között vannak nyelvészek, erdészek, történészek, agrármérnök, csupa profi csapat. Várunk benneteket szeretettel a www.tavitúra.hu. Balázs Sándor voltam.